Щорічно, із 11 квітня 1964 року, у день народження відомого угорського письменника Йожефа Аттіли, в усіх країнах світу, де мешкають угорці, відзначають День угорської поезії. У нашому наступному сюжеті двоє закарпатських письменників поділяться своїми роздумами щодо цього свята. Йоже Фатіла Уда Ітулек Чіллам Лоусиклафалон. Az ifjú nyár könnyű szellője, Mint egy kedves vacsora melege, száll. Szoktatom szívemet a csendhez, Nem oly nehéz. Ide sereglik, ami tova tűnt, A fej lehajlik, és lecsüng a kéz. Hát számomra a költészet mondhatni munkaeszköz, hiszen ez a fő foglalkozásom jelenleg, a szépírás. Egyébként pedig a költészet, vagy a magyar költészet azt a, azt a sok életművet jelenti számomra, amit többek közt klasszikusaink a legrégebbi koroktól egészen napjainkig létrehoztak. A magyar költészet elsőrendűen az anyaga miatt különleges, úgy gondolom, méghozzá a magyar nyelv miatt. A magyar nyelv természetéből adódóan már a legrégebbi népköltészeti műveinkben is tetten érhető a, az ütemhangsúlyos verselés. A magyar nyelvvel a lélek legfinomabb rezdüléseit is ki lehet fejezni. Én ebben látom a költészetnek a különlegességét, ez adja az eszenciáját mindennek. I. és Gyula írja egyik kedvenc versemben, a Haza a Magasban című versében, hogy Dörmög, dörmög testvér egy sor petőfit, és köréd varázskör teremtődik. Ezt a varáskört, ezt a hangulatot, ezt az atmoszférát emelném ki, mint a költészet egyik különlegessége. A Költészet napja 1964 óta van jelen. Április 11-én ünnepeljük minden évben. Azért április 11-e, mert ez József Attila születésnapja. József Attila valóban a magyar irodalom egyik, ha nem a legkiemelkedőbb alakja, akiről azt mondják, hogy magába foglalta és költészetébe sűrítette mindazt, ami előtte volt a magyar költészetben és a magyar irodalomban. És halála után, pedig tulajdonképp minden kapcsolatban áll vele, ami a költészetben fejleményként mutatkozik. Mindenkire hatással volt, én azt gondolom, és nem csoda, hogyha egy fiatal szerzőt, egy fiatal szép megkérdezünk arról, hogy ki a kedvenc költője, akkor valószínűleg mondjuk tíz megkérdezettből nyolc biztos azt fogja mondani, hogy, hogy ifjúkorában József Attila volt az, aki leginkább megérintette, és akinek a hatása ö, behúzta őt a szépírásba, a szépirodalomba. Fekete tisza Hajam még őrzi, Tartja híven az éj fejemre húlt színét, És vércivattyúz gyönge szívem. Ne tartsatok hát gyászmisét, Mert élünk, És ahol az úton a két folyónak nászavár vár, A mármaros engem s a húgom Sziklái börtönébe zár. Már kisgyerek koromban nagyon szerettem a verseket, édesanyámnak köszönhetően, és ahogy visszaemlékszem, mindig úgy tanított, hogy verset egyenesen állva, akár kis székről, mint egy pódiumszerűen kell mondani, és már elsős koromban így tanított engem verseket mondani. 64 óta ünnepeljük, emlékezünk meg a magyar költészetről világszerte. Ez a József Attila nevéhez fűződik, de ugyanitt ugye említhetjük akár Reményiket, vagy Gidát vagy Márait, tehát bármelyik nagy költőnket. Mégis ugye József Attila az, aki, akinek a nevéhez kapcsolódik, hiszen ahogy mondják, hogy az ő költészetében minden megtalálható, ami előtte volt, és ami utána is következett. Számomra a magyar költészet nagyon fontos, hiszen az anyanyelvemen íródott lirai művekről van szó, tehát igazából semmilyen más nyelven olyan érzéseket nem tudna már kiváltani belőlem egy vers, mint ugye az, ami olyan nyelven íródott, ami az, az csak az enyém. A szétszakított magyarság irodalma ugye több területen van jelen, tehát nem csak Magyarország a magyar irodalom forrása, hanem Kárpátalja, Erdély, Felvidék, Délvidék amelyek mind, mind határosak ugye az anyár, ám ez nem jelenti azt, hogy nincs egységes magyar irodalom, hiszen ezek mind, mind csak ágai a magyarság irodalmának, és mindez összetartozik. Számomra azért is fontos, mert kárpátaljai e, szerzőként, kárpátalján élő, ember, élő emberként e, sikerült megmutatnunk nekünk fiataloknak, sőt az és az idősebb generációnak, hogy ö, nekünk is van ö, jogunk, nekünk is ö, lettek lehetőségeink arra, hogy bemutatkozzunk a magyar nyelvterületen a ö, műveinkkel, ö, és ezek mind-mind megállták az évek során a helyüket. Reményik, Sándor, eredj, ha tudsz. Egy szívnek, mely épp úgy fáj, mint az enyém. Eregj, ha tudsz. Eregj, ha gondolod, hogy valahol, bárhol a világon könnyebb lesz majd a sorsot hordanod. Eredj. Száj, mint a fecske délnek, vagy éjszaknak, mint a viharmadár, magasából a mérhetetlen égnek kímleld a pontot, hol a fészekrakó rakó vágyait kibontod. Eredj ha tudsz. Menj hát, ha teheted. Itthon maradok én károgva és sötétem, mint téli varjú száraz jegenyén. Még nem tudom, jut-e nekem egy nyugalmas sarok, de én itthon maradok.